Ó, ezt nem hiszem el. Megbeszéltük már, nem? Új logó van, fiú. Na ez lesz az. Jók vagyunk. Basszus! Sor az új film? Komolyan ezt is elcsesszük? Gyerekek, ne csináljuk már! Még el se kezdődött, de már most kiröhögnek. Na végre! Végre sikerült elindítani. Hát nem hiszem el. Gyerekként rengeteg mindenről álmodunk. Én például rockstar akartam lenni. De volt olyan, aki autóversenyző, vagy épp mit tudom én, mesterszakács, bármi. Most az a helyzet, hogy nekünk ez nem éppen úgy jött össze, hogy azt gondoltuk, de hála jó Istennek, nekünk is jutott a jóból. Nem születtünk bele ebbe az egészbe, de talán egy fikasztik és tehetséggel megáldott minket a jóisten, úgyhogy belevágtunk. Elkezdtük, úgy gondoltuk, meg tudjuk mutatni a világnak, hogy tudunk valami maradandót alkotni. Kíváncsi vagyok, hogy fog tetszeni nektek. Do you want to blow my stuff? Do you think you can take business from me? I don't give a fuck your stuff, I will blow up. Do you think this will get your job back to the cops, your naive little dick? Now I'm buried in a shallow grave by the riverside, marked off with a granite stone. Remélem most eljutott az agyadik, hogy rossz embereket akartál látbazni. Down for no good reason, chose to walk the way I did, and now whatever I Hol a maradék áru? Hátul van az egyik trailerben. Akkor kapjuk fel és tűnés mielőtt a lengyelek hát tudják, hogy itt vagyunk. Jó? Akkor itt most álljunk meg. Nem tudom, észrevettétek-e azt a sok hülyét ott a képernyőn. Hát azok mi vagyunk. És mit csinálunk? Hát igen, próbálunk valami filmszerűt csinálni. Tehát, ott vagyunk egy raktárban, és utána mi lesz? Mit tudom én, nagy robbanás, pár egysoros duma, azt ennyi. De még mindig olyan nassz ez az egész, nem? A sztoriba nem mennék bele, mert nem fontos. Annyit elmondok, hogy ez nem egy akciófilm lesz. Viszont, hát hogy mi, igazából nem tudnám hova sorolni. Hát, jó van, én is szeretnék valami ütősebbet, de hát jelenleg ez a keret. Értem én, de még az elején arról volt szó, hogy egy nagyszabású akciófilm lesz. Hát sok mindenről volt szó, de hát most jelenleg meg van kötve a kezem. Aha. Kb. Egy hónappal ezelőtt még teljesen más volt a helyzet. Szóval ennyi? Itt hagysz minket? Igen, úgy néz ki. Igazából ez egy olyan ajánlat, amit nem hagyhatok ki. Na végül is megértem, de így most mi lesz a filmezéssel? Figyelj, hogy megvan a csapat, a helyszínek és az ötlet, akkor igazából még egy film mindenképp belefér. Az ötlet megvan igazából, belevághatunk, de most jó volna, hogy mondjam, érted, komolyan venni ezt az egészet legalább egy kicsit. Mindenképp csak és úgy. Beszarok, hogy összejön neked Japán. Ez egy nagy lehetőség. Igazából mindenképp élnem kell vele. És a film?
Beszéltem Tamással, előrébb hozza a forgatást. Mikor kezdünk? Holnap. Ez az első szög a film képzeletbeli koporsójába. Sanyinak az egyik gyerekkori haverja állást ajánlott Japánban. Legalábbis Sanyi ezzel a szöveggel állt elő. Koncerteken lenne hangtechnikus. Ez valami olyan, amiről az elején beszéltem. Tudjátok, az álmok és a megvalósításuk. A minap Tomi megkeresett egy ötlettel, mégpedig azokból kifolyólag, hogy ki fogok szállni ugye a filmiparból. Ezen apropón forgathatnánk egy mindent lezáró filmsikert, egy filmklasszikust. Hát szóval már régóta foglalkozunk amatőr filmekkel, de úgy érelem, hogy itt az ideje végre valami igazán nagyot letenni az asztalra, így hogy Sanyi kiszáll közülünk, sajnos itt hagy minket. Igazából nem azt mondom, hogy sokat veszítünk, de mégiscsak, úgymond a társaság része volt. Szóltam múltkor a Tomi, hogy kéne csinálni még egy filmet, már volt egy ilyen fasság, amit kitalált. Azt elvállaltam, mondom, jól nyomjuk. De olyan kritikákat kaptam, hogy igazából már csak szánalomból mondtam, igen, mondom, jó van, csináljuk meg, szegényként úgyis unatkozik, vagy nem tudom, nincs neki jó program. Aztán összehívott egy pár ilyen hülyét, hogy leforgassuk. Hát most egyetlen normális emberként nem nagyon találom itt a helyemet, hogy most nem tudom igazából, nem tudok mit mondani, szóval bocsánat. Igazából a sztori így nagy vonalakban annyi lenne, hogy vannak a rossz fiúk, tehát én és a Gergő, és vannak a jó fiúk, mint a Bence és a Sanyi. És hát volt egy kis nézeteltérés még korábban, Sanyi elvesztette, meg Bence is elvesztette a rendőrállását, és most végül is bosszút akarnak állni azzal, hogy felrobbantják Gergőjéknek a kis kokain szállítmányát. Szóval, hát igen, megint összegyűlik a nagy csapat, egy utolsó film elejéig. Sándorunk itt hagy minket. Nem tudom, hogy fogom ezt tudni megemészteni. Az a baj, nem tudják sokan, de bármi van, én mindig számíthattam a Sanyira. Sándor nagyon sok pénzt ígért nekem, bár még semmit nem láttam belőle. Mondta, nagyon sok szponzorunk van, és tényleg mindenkitől azt hallottam, hogy pénz, de ahogy a híreket hallottam itt, valószínűleg mi azért nem kaptunk egy forintot sem, mert az összes pénzét odaadta a Gergőnek. Akármikor kellett egy százas, hozzá mehettem. És mindig adott, és tudta, hogy nem adom vissza, de mindig adott. De természetesen a legfontosabb a barátság és egy marha tiszteletre méltó dolog az, hogy tényleg gondolnak rám. Tehát kezdés. Jött az első forgatási nap. Nem mennék bele a részletekbe, inkább nézzétek. Bár az igazat megvalva ugyanúgy indult, mint bármelyik másik forgatásunk. Soha nincs könnyű dolgunk a nyilvános helyszíneken, mert ezek nem megrendezett helyszínek, ezáltal folyamatosan érdeklődők hada követ minket. Jó, milyen stabil, figyelj, slalom. Megint selfie módban van, hogyan kell visszanyomni? De most PF! Rossz fiú megérkezett. Kikapcsolva hagytuk a biztonsági övet? Én mögött kapcsolom, mert lefogom. Micsoda hatkal, Ennyi. Neki várta a csattanót. Igen. Hát csak hogy koncentráljatok. Az a lényeg, hogy Gergő, a rossz fiú, Gergő. Nagyon nehéz úgy forgatni és szerepelni, hogy az arcok, szemek, szempárok, néha üvöltő tini lányok rajonganak értünk. Próbáljuk a lehető legjobbunkat adni minden egyes alkalommal, de nyilván belehibázunk mi is, hiszen meg kell valljuk, profik vagyunk, de emberek. Most a jelent így annyiból állnak, hogy
de várod a Sanyit, és már tudod, hogy erről fog jönni a sztori szerint. Itt fogsz rávárni, Sanyi arról jön, te kilépsz elő, és megkérdezed tőle, hogy hol van a pénz. Ne, úgy erőteljesebben, hol van a pénz? Én rossz film. Megmutassam, hogy Hol a pénz? De így mondjad ilyen izé. Hol van a pénzem, padre? Ne haragudj a pénz. Ja, Scarface. Gergő, ne is haragudj, de ez ilyen piacot. Tényleg, az nagyból lett volna, éppen piac van. Na, várom a Sanyit. Arról jössz, hát valami várunk, te onnan volt kinét, és akkor... Hello, kicsi barát! Hihetetlen érzés. Legjobb! Figyelj, a fájsz. Nem szó sokáig ráérsz még? Aztán lesz! Gyere, most. Mondjuk nincs messze, följünk valakit, eljön értünk. Majd elugoltok hazáig. Na, mehet? Hol a pénzem, Sándor? Gyere vissza abba, mert... Hát nem is tudom, hogy hol kezdjem. Igazából forgatni indultunk, és végül shoppingolni mentünk. Azt vágjátok, hogy forgatni jöttünk. Igen, Sanyi, azt vágod, hogy forgatni jöttünk Jordan Paris Saint-Germain. Akkor mint a cikk. Akkor is forgatunk, haladjunk. Nem adom ezt, tetszik. Nem veszem meg. Nem? Az a baj, csak azért nem akarok venni, hogy vegyek, de egyébként meg nem tetszik, akkor nem. Ó, 40. Hát geci 30 euró ezt Stefan. Hát nem sokat haladtunk előre. Megbeszélt, talán 6-7 jelenetből jó, hogyha 2-t fölvettünk. Most elrepülnének lassított felvételt, azt a kurva jól néz neki. Mehet? Ja, mehet. Jó. Gergő még pözgek. Szia! Hol a pénzem? Igazából nem volt ez olyan sok pénz. Látom. Nem, mert ez nyilván nem. Ez nyilván nem abból a pénzből van. Ennél az egy kicsit több volt, de Igen. de hát... Kicsit több? De hát nem. Kicsivel volt csak az elején. Ez éppen egy bőrönnyi pénz volt. És hát nem tudom. Ez már nem az első filmünk, ugye, amit így közösen csinálunk, de szerintem az utolsó. Nagyon csendül a szállt, menjen megpróbálni. Most jöttél a Nike-ból, elbasztál egy rakat pénzt is. Értem, hogy örülsz a cipőknek. Persze. Jó, rendesen, jó? Ez már minek hívják ezt, mikor kamerád? 4. dimenzió? Vagy mi? 4. falja? De miért nem futok? Azért, mert kövér vagyok, még futok. Gyere! Tudom én, hogy nincsenek millióink arra, hogy leforgassunk egy ilyen filmet, de az, hogy folyamatosan ki kell mennünk valahova, az azért már túlzás. Ma is ez az erdős dolog, hát basszus, atya úristen. Szarra csípkedtek a szúnyogok, ember, hát ez undi. Hogyan lehet ilyet? Hát, majdnem szarba léptem megint. Az előzőnél nyúlszarba estünk. Mit akar ez? Hogyan vegyem fel? Én is fussak? Te a hátam mögött. Hogyan fussak a hátad mögött? Ne idegesítsél már. Bazd meg! Mai napon volt egy forgatási helyszínünk a Vadonban. Volt egy különösen nehéz jelenet, amit fel kellett ott vennünk. Mondhatjuk, hogy harcoltunk az elemekkel, hiszen minden négyzetméteren csalán volt lényegében. Akármerre fordultunk, össze-vissza csípett minket, főleg aki érzékeny erre, de a legtöbbünk az. Mindemellett vérszívók, hada, szúnyogok, több kelege vett minket körül. Menj! Annyi gondolkodás nélkül! Nem csak, hogy futnunk kellett a szerep miatt, de előlük is. Ez rendkívül nehéz volt többünknek. Ugye én sportos alkat vagyok alapvetően, tehát nekem ez nem okozott problémát, én gyorsabban futok, mint a szúnyogok. Gyorsabban fut, mint a szúnyogok? 2 szúnyog kiszívna az összes vérét. Még jó, hogy gyorsabban fut.
Mekkora idő? Nézd! Hát, tehát akkor a mai napot elemezve. Rájöttem arra, hogy hisztis picsákkal vagyok körülvéve. Sírnak, csíp a csalán. Szúnyog? Ember! Szúnyog. Ne ijedjen már meg a szúnyogtól. Kiszívja a vérét. Én is kiszívom a véreteket. Hallod, fölveszem a hasad és mondd, hogy elkajáltad. Nem látod, hol a pénzed? Megetted, rákos! De azt én kukáztam! Hova tetted a zsíros kenyeret? Átölel, igen. Át se éred. És akkor el lettem küldve vásárolni 4 darab energiaitalt, meg egy Cola Lightot. Ki hiszik ma Cola Lightot? 10 euró 68 centért, mindezt én fizettem természetesen. Hát igazándiból így a mai nap kriminális volt, kérlek. Ezt nem, sajnos ezt nem tudom megfogalmazni, hogy mit is mondjak. Várom, hogy vége legyen, nagyon várom. Felajánlottam, hogy végre kimersünk egy kicsit a szabadba, ne a városba, beton dzsungelbe forgassunk emberek között, ahol ki tudnak bontakozni. De hát, ha nem az emberek, akkor a kurva növények, vagy valami szúnyogok, amit legalábbis ők szúnyognak hittek. Na, például engem egy is csípett meg, nem tudom, hogy ők honnan szedték össze. Mindegy, lényegtelen az a lényeg, hogy mindenki ott sírt, hogy ki van a levegőn. Úgyhogy, hát nem tudom. Gyakorlatilag nem hiszem, hogy túlélnék a kinti életet. Internet meg úgy minden bármi nélkül. Ha jól tudom, a Tomi nagyon kiakadt, mert nem úgy működött ez a dolog, ahogy ő elképzelte. Tudom azt is, hogy többen a filmjeiből élünk, de hát nem tudom. Nem tudom, hogy lesz a továbbiakban, valahogy alakul. Még majd megyünk több helyre, de nem számítok jobbra. Hogyha nem lesz több film, talán Gergőnek van egyedül esélye, mert aláít a Pornhubhoz. Nem tudom, hogy milyen karriert fog befutni. Drukkolok neki. Nézni foglak, Gergő. Azt hiszem, hogy ha Gergőnek sikerül, akkor mind követjük. Hát nem, én igazából ezt se értem, tehát anyja helyett apja voltam. Volt egy rövid beszélgetésem a Tamással, igen negatív hangulatban volt. Nagyon remélem, hogy nem gondolja komolyan azt, amit beszél a jövőre nézve, hiszen nekem csak ez a bevételi forrásom, én ebből élek. De piros nyitó pont megy a maffia kocsiba. Teljes nyugalommal álltam neki ez a mai filmforgatáshoz. 2 héttel ezelőtt sikerült aláírok egy új szerződést, ott kicsit komolyabb büdzsével, kicsit komolyabb stábbal, komolyabb emberekkel dolgozhatok. Úgy mondván egy új műfajt ismerhetek majd meg. Kiverem neki. Kiabált ma, de neki nincs is jogsia, hova akarod elvinni? Boldogok lehetünk, mind a film miatt, mind a lehetőség miatt, mind annak, hogy együtt lehetünk. Mindenképp elégedetten zártam a mai napot. Voltak kisebb problémák, hogy ki, mikor és hogyan érkezzen a forgatásra. De hát mi is csak átlagos emberek vagyunk, átlagos munkával. Kivétel annyi, hogy nekünk a filmezés a hobbink. Miért? Mert jó együtt ökörködni, nevetni, vagy éppen sírni. Na csátjátok, mi a helyzet? Semmi, gyerünk, nyomassuk a filmet, Tamás úgyse lesz boldog. Na, mert mi történt? Most írta Dani, hogy nem tud jönni, nem lesz operatőr. Semmi probléma, van egy ismerősöm, aki be tud adni a helyet. Nagyon jó, gyerünk akkor. Jó reggelt! Jó reggelt kívánok! Ilyenkor kell ide esni? A féltűnös kezdés, ugye? Hoztam magadnak elég repülőt? Hittem, hogy az első kicsit korábban. Szia, Tomi. Reggel kaptunk egy telefonhívást az operatőrünktől, Danitól. Le kell mondja a mai napot. De... Zoomot? De? Mi bajod van? 808,7. Ideig egy tanulmányzina, mit mentél? És még annyi maradt, és kíváncsi vagyok, hogy az is mennyi.
nagy látószögben így faszolítom be látom ezek a Hát de nézd, én tökéletesen vagyok kötve most. Nem vagyunk bekötve. Mert én igazi összű. Nem, ez a kihangosító. Ez enyém. Nyom meg, mint egy igazi rossz. Pedig hát ezért a bérét. Én rátmegyek a piroson, meg elindulok. Szerintem megkaphatta reggel az e-mailt a Tomitól, és nem tetszhetett neki a forgatókönyv, hiszen szerepel benne egy vidéki helyszín ismét, és a múltkori szúnyogos affér miatt azt gondolom, hogy tele lett a gatyája. Úgyhogy nem jelent meg. Emiatt új operatőrt kellett keresnünk Septében. Szerencsére találtunk egy másik Dánielt. A mai forgatás kicsit jobban indult, mint a múltkori. Ugyanis nem tudom, egyszerűen úgy benne voltunk a sűrejébe, ott voltunk a városba, ami le volt nekünk zárva, igazából egy-két emberke ugrált bele a háttérbe, de szerencsére minden sikerült, zökkenőmentesen ment, pedig elég rosszul indult, ugyanis az operatőrünk fogta magát, és hát egyszerűen kilépett a mai napból. Ennyi volt a jelenet. Szerintem nagyon halk lesz, úgyhogy ezt majd alá kell szinkronizáljuk. Tehát a mai napra is be volt tervezve egy jó kis kinti helyszín, mentünk volna megint a terepre, de hát múltkor is kutyaszarokat talált, meg csalánt, meg szúnyogot, meg az apja faszát is összeszedte az erdőben. És hol az impro? Hát ez volt az impro. De kérdeztük, miről beszéljünk. Azt mondtad, hogy mentsük ki a papírokat és ennyi. Hát azt hittem, hogy az impro alatt azt írták, hogy tényleg improztok valami. Hát ez az volt, nem volt. Ez nem volt kötettség benne. Nagyon volt szöveg. Tudod, hogy mit basztál el? Most igazából csak simán lebaszt, mert nem tudod, mit basztál el. Nem igaz, hogy... Lebaszt, mert nem basztál el semmi. Nem igaz. Hát többnyire két ilyesmi. A mai napon csatlakoztam a film forgatásához. Különleges helyeken jártunk. Valami Dani operatőrt kellett helyettesítenem beugrósként. Igazából egy szakmai atlant nem szívesen szoktam helyettesíteni, de legalább így jó lesz a film is. Menni kell erre, egy nagyobb csip, ezt nem bírom megfogni az ősli ujjaimat. A mai napon két jelentős forgatási helyszínünk volt, az egyik a belváros szívében volt található. Alapvetően ez egy igen forgalmas helyszínnek mondható, de a szponzoroknak köszönhetően lezárták számunkra ezt ma, így nyugodtan civilek nélkül tudtuk megvalósítani azt, amit elterveztünk. Véleményem szerint igen jól sikerült. Olyan helyekre jutottunk be, ahova alapvetően nem tudtunk volna, és eléggé színes jeleneteket tudtunk forgatni ezáltal. Daniról igen, hát a Daniról lenne még egy gondolatom. Igazából annyi, hogy bekaphatja, tehát szarba hagyott minket. A mai nap rendkívül jól ment az elején. Bent voltunk a városba, egy jó hangulatú kis forgatás volt. Majd elmentünk hozzám. Hát a srácok azt hitték, hogy probléma van, de igazándiból ez egy mindennapos dolog. Majd vágás után. Nagyon szarul csináltátok, hogy itt elkezdtetek velünk baszakodni. Ez így nem pálya. Úgymond hálát adok az Istennek, hogy ébbőrrel megúsztuk. Én azt hittem, hogy ott maradunk, és hát kemény volt. Tehát igen, a Bencéjéknél, hát arról volt szó, hogy a Bence leszervez nekünk mindent, hát ennek fényében ez úgy nézett ki, hogy egyszer csak megjelent az asszonyállat, és hát finoman szó, és elzavart minket a jó büdös picsába. Mi az, hogy mert? Itt építjük a bizniszünket, ti még azt hiszitek, hogy azt csináltak, amit akartok? Nem így működik el, kisbarát. Az kurva nem így működik. Dehogy. Ki leszel csontozva. Hajrá. Eladunk kilóra, az még jól is lesz. Te bizniszváltó. Na áruld el, hogy hol van a kis barátod? Dehogy árulok. Szia, Nyuszi! Mi a szentszart csináltad? Szia. Elmondtam már, hogy te minden áldott kibaszott vasárnap ezt csinálod. Elpofáztam, hogy takarítsál össze, meg vágd le a füvet. Mi a fasz? Kik ezek itt? Mit csinálsz te itt állandóan? Forgató. De még mi a fasz forgatok? Elpofáztam, hogy míg elmegyek, addig nyírd le a füvet. Miért kell neked állandóan ezt csinálni? Nincs is főni igaz. De mi a fasz én nem vettél még? Állandóan én dolgozok helyetted.
Mit csinálsz te itt állandóan? Mit gondolsz? Szerintem húzzatok ki fel, ahányan vagytok. Mindannyian! Az én házamban nem fogtok ti ilyen szart csinálni. Takarodjatok kifelé most már. A parkolatot tessék, gyere vissza! Mondtam, húzzatok! Mindent én fizetek állandóan, takarodjatok innen kifelé! Húzzatok el! Mondhatjuk, hogy félbe kellett szakítsuk a forgatást, hiszen kivágott minket, mint macskát szarni. Ők félnek, megijedtek, mint az előző alkalommal is, de semmi probléma. Elég heves vérmérsékletű hölgyemény, bizonyára a hétköznapokban is nehéz lehet fel együtt élni. Mindezek mellett nagyon szimpatikus és nagyon kedves, de megmondom őszintén, ha engem így fogadna otthon, nem tudom, hogy hazamennék-e menni megint. Ehhez többet nem fűznék igazándiból. Csatlakozott hozzánk egy új operatőr, rendkívül jó munkatárs, én azt gondolom. Profi, bár egy kicsit nagy az arca. Már azon is elgondolkodtam, hogy Dani igazából nem csak úgy átvert minket, kihagyott minket az előre megbeszélt bizniszből. Hiszen kicsit fura, hogy nekünk leszervezett programunk van, ő meg hirtelen nem jelenik meg, hall a zsíros szerződésről, amit Gergővel kötöttek. Ki tudja, mit csinál, lehet, hogy már el is kezdte a munkát. Nem is nagyon értem Daninak ezt a problémáját, tehát nem is árult el, hogy hol megy, és nekem ez a film sokat jelent, meg az ő barátsága is. Egyszerűen, hát én nem tudom egyszerűen szavakba önteni, hogy mennyire le vagyok sújtva, és hát... Szóval a sztori szerint ez lesz a finálé. Ez egy fix jelenet. Pofon egyszerű az egész, Gergő, te fogod üldözni a Bencét, én fogom a Sanyit, fölvesszük, minden menni fog szerintem. És akkor a helyszínen egy raktár, ugye? Igen, le van minden fixálva elvileg, csak oda megyünk, leforgatjuk, mehetünk, minden pöpesz lesz. Oké, viszont nekem 2 hét múlva mennem kell. Addigra meg lesz minden jelenet? Na, az utómunkálat az nem kell lesz. Szuper. Akkor holnapot találkozunk? Igen, és ami a legfontosabb, oda megyünk, és addig onnan nem fogunk eljönni, amíg nincs meg minden. Oké. Az a helyzet, hogy a múlt héten nem voltam, mert ugye vannak köztünk olyanok, akinek van magánélete egyébként, tehát ugye kamerákon kívül is. Ha nem a kamera előtt állok, akkor mögötte, szóval nekem dolgom van, nem tudják megérteni, hogy ez nem minden, ez az amatőr baromkodás itt hétvégente, szóval na, minden lényegtelen, nem tudom, biztos mondtak valamit, mert hát mint a Zoviba jött, hogy nem tudok nem csinálni, tehát most ez van, hisztizhetnek, Sanyi biztos kibeszélt, örül, hogy megkapta a szerepemet, mert hogy ugye én voltam a fő, mert én vagyok itt az egyetlen tehetséges egyébként. Lemondtam, mert hogy igazából az a helyzet, hogy ez a film ez túl alacsony szintű az én tudásomhoz mérten, szóval muszáj voltam nemet mondani, ezért álltam be inkább a kamera mögé, hogy tudom, hogy emeltem volna, tehát ez most kibaszás velük, tehát jó, sokkal jobb lett volna a film, ha én vagyok a főszereplő. Tudja valaki, merre vannak Gergők? Köszi. Azt hiszem a raktárnál találkozunk velük. Ja, mert ráadásul sikerült leszervezni egy harmadik főgonoszt a filmbe, egy lengyel csókát, és ő is oda fog majd jönni, szóval igazából megisszuk, azt mehetünk. Jó, ez tök jó. Oké. Atyá! Atyá! Itt van az asszony? Nem, nincs, nyugodtságban van. Megúforgat. Persze, mehetünk. Itt forgatunk most? Csak fogjuk forgatni, ahogy visszatéve. Sanyival felrobbantjuk a kokaint. Gyere! Jó, gyere! Ez a 180-as fixelés?
Hello! Aha, biztos, hogy ez az. Hát elérkeztünk az utolsó forgatási napunkhoz, egy raktárban. Mai nap szuper volt, jól haladt minden, ügyesek voltak a srácok, kivéve a Danit, ki mást, mert hiszi magáról profi, de hogy profi, ő a legrosszabb mindenki közül, de már szemet hunyunk felette, és nem érdekel, csak szabaduljunk meg tőle, legyen vége, mindenki elmegy külön utakra, Sanyi megy Japánba, mi is megyünk, amerre látunk, csak szabaduljunk. Igazándiból ennyit szerettem volna mondani. Én úgy gondolom, hogy teljesen jól hozta mindenki a szerepet. Az új kollégánk hatalmas volt, szó szerint hatalmas. Egy igazi viking, ahogy én mondtam. Úgyhogy jó hozta a szerepet, mindenki jó volt, én nagyon jó voltam. Sándor nagyon ügyes volt, a Tomi elment. Bence igazi profi, hát a Dani ő egy igazi fasz. Tehát itt voltunk, megcsináltuk a finálét. Itt volt velünk egy lengyel úriember. Hát egész jól hozta, amit hozni kellett. Igazából szerintem kitette a súlya az egész brigádot, de jól hozta azt a szerepet, amit úgymond neki szántunk. Örülök, hogy végre kibővült úgymond a csapat, kicsit multinacionálisak lettünk. Örülök, hogy a Dani is visszatért végre, úgy normálisan közénk, és itt volt velünk, és kivette a részét a munkából, nem volt ilyen nyámnyila kis pöcs, mint 2 héttel ezelőtt. Úgy kezdődött ugye a Gergőnek is az interjúja, hogy ő aztán nem csipkelődik, mert szeret mindenkit, vagy nem is tudom mit magyarázott, leszopná Tomit, vagy valami ilyesmit emlegetett ott hátul, mert valamit akart tőle. Itt is bent itt a kúrás itt a dobozokon, de mindegy. Hát igen, most egy olyan csapatban vagyok, de ezt már mondtam egy párszor, nyilván legjobbat kell mindig kipécézni. Valamivel kompenzálniuk kell az amatőrségüket hozzám képest, hát most ez ilyen. Én ezt elfogadom, tehát én tudom jó, hogy ez van. Persze szokás szerint jött a fasságaival. Mindegy, egyébként egész jó volt, raktárba el voltunk, elhülyéskedtünk, végre vége van, remélem nem lesz több. És néha nem bírtunk egyszerűen tőle haladni, elvette a többiek figyelmét úgymond a munkáról, tehát nem is tudom, mindegy. A lényeg, hogy fölvettük a finálét, nagyon örülök, hogy eljutottunk idáig. Úgy érzem, hogy tényleg valami jót sikerült letenni, mielőtt a Sanyi elmegy, meg Japánba is. Úgyhogy várom az utómunkát. És a következő képben is Sanyi fenyíti a Tomit. Mutasd meg neki! Tomi! Ez amúgy kibaszott őszinte volt. Ismét együtt lehettünk, ismét jót mulattunk, ismét jól sikerült minden. Nem újdonság, hogy egyre jobban megy a munka, minél többet dolgozunk együtt, annál könnyebb együtt forgatni és csiszolni a jeleneteket. Mindenki betette a mai napon a maximumot, úgy gondolom, a legjobbat hoztuk ki ebből a napból, és büszkék lehetünk magunkra, mint minden nap. Gyilkos? Azért, ha nem feledteszek, azért nem vagyok egy gyilkos. Hát az Tomi, és mi? Ez annyira hiteles volt, hogy fölállt. És ha már az elején elkezdtük, akkor fejezzük most be a film fináléját. Remélem most eljutottuk az ötödik, hogy rossz embereket akartál látbaszni. Valamára tényleg álljon. Hát tudom, nem úgy vége. Akkor kapjuk fel és fényes mielőtt a lengyelek meg tudják, hogy itt vagyunk. Now I'm buried in a shallow grave by the riverside, marked off with a granite stone. Minden álljon, semmi.
Hozd a robolszat a táskából. Levegőbe repítjük ezt a macskot. Walk the way I did, and now whatever I see coming up ahead now, the devil's gonna come. Mi a fasz? Kis fasz. Bazd meg, most, hogy meghalt a lengyelek vezetője, ti lehetnétek a királyok. Kész aranybánya, amin ültök. Én csak azt látom, hogy drogért és pénzért az anyátokat is eladnád. Miattad lettek függők a barátaim. Miattad basztak ki a rendőrségtől, és most miattad vagyunk itt. És azt hiszed, megmented a világot azzal, hogy felrobbantod a kokót, meg kinyírsz pár ilyen gyökeret? Te is csak egy nyomorult gyilkos vagy. Gyilkos? Azért, mert amit felett teszek, azért nem vagyok egy gyilkos. A nagy finálé pedig jött, és ahhoz képest, hogy mik előzték meg, elég jól sikerült. Majd, hogy nem az utolsó pillanatban sikerült felvenni, mielőtt Sanyi lelépett volna. Egy nappal később ki is vittük őt a reptérre. Hát elköszöntünk ma a Sanyitól. Fájt. Tényleg. Láttam, hogy a százasaim így elsétálnak a jövőbeni százasok. Hát a mai napon könnyes búcsút vettünk Sándorunktól, kivittük a reptérre, próbáltuk megadni a módját, de hát így... Hát jó, ennyit sikerült, valljuk meg őszintén, tehát most nem bírtunk akkora búcsúbulit csapni neki, mint amekkorát úgymond érdemelt volna. Még rám, valahol magányos órán, mozgunk le úgy, mint rég, szeretni csak egyet úgy, mint én. De szerintem tetszett neki, és hogyha majd végre kész lesz a film, végre meg vagyunk az utómunkával, akkor szerintem ő is látni fogja, hogy megérte annyit rinyálni, meg sírni, meg nevetni, mert végül is nevettünk sokat. Mikor még nem voltál, az volt az igazi nyár. És végre elment Sándor tőlünk, aminek örülök, úgy igazándiból. Nem rontja a levegőt nekünk. Könnyes búcsút vettünk egymástól, és ennyi. Biztos feltűnt mindenkinek, hogy ugyanaz a ruha van rajtam, ami 2 hete van. Ez azért van, mert egyszerűen nem bírom. Sanyi elment és maradtam ezekkel a hülyékkel összezárva. Kit? Anti bácsi! Gyerekek! Látogató sütemény! Én kellett volna interjút mondani! Ez jó megy! És nagyon jó megy! Van egy alter egóm! Nem tudom, nem tudom, két napja fosok igazából, de nem tudom, hogy mi az oka ennek, mert lehet, hogy a büfé miatt, mert most emberhez méltó, őszintén, és ezt kell lennünk!
Nem bírom egyszerűen. Nem bírom. Meg beleőrülök ebbe egyszerűen. Nem tudom, szétvagdostam a ruháimat. Nem megy már, nem. De az igazsághoz tartozik, hogy Sanyinak egészen más terve volt ezzel az úttal. Szeretnék őszinte lenni hozzátok, igazából nem utazom Japánba. A célom ezzel a forgatással az volt, hogy újra összehozzam a csapatot, hiszen az utóbbi időben igen keveset tudtunk találkozni. És ez a társaság nagyon értékes a számomra. És tudom, hogy a többieknek is nagyon fontos az, hogy sok időt töltsünk együtt. És ez volt az apropója ennek a filmforgatásnak. Hát úgy néz ki, ezzel még nincs vége.